Sziasztok srácok, itt Zsomac, köszöntök mindenkit egy újabb videóban. A mai napon elhoztam nektek a Brawl Stars-nak a Ranked játékmódját. Ugyanis megérkezett az elmúlt napokban, hát pontosan amikor felveszem tegnap, ez az úgynevezett Power Play nevezető játékmód, amiben minden nap 3 meccset játszhatunk, és ez az úgymond a Ranked a Brawl Stars-on belül. Amit erre tudni kell, hogy nagyon megéri jól teljesíteni benne, ugyanis Star pointokat tudunk gyűjteni, szóval érdemes minden mérkőzést lejátszani, még akkor is, hogyha vesztünk, és minden season végén kapunk úgymond ilyen nyereményeket. És a mai napon egyébként ezt fogom játszani, még pár dolog mielőtt beleugranánk. Egyrészt a mikrofonomnak meg lett az erősítője, szóval most már elvileg sokkal erősebb és sokkal tisztább, sokkal jobb hangom van, és nincsen sistárgés egyáltalán, aminek nagyon örülök, remélhetőleg ezt te is észrevettitek. Valamint a terapi videó az, hát igen, az clickbaites volt, és sokan felháborodtak rajta. Hát számítottam arra, hogy lesz felháborodás, természetesen nem gondoltam volna, hogy ekkora lesz, ugyanis vannak youtuberek Magyarországon, akik hát az összes videókjuk clickbaites, vagy külföldön is elég undorító módon csinálják, és én mondjuk egy fél évben egy ilyen videót kirakok, és már is én vagyok a rossz, de persze meg tudom érteni az embereket, hogy felháborodnak, csak egy csomóan, ahogyan kifejezték ezt a dolgot, az kicsit hát undorító volt. Na, és a mai... ezt gondoltam, hogy elmondom gyorsban. Egyébként holnap el fogok utazni 4 napra. Igen, 4 napra, szóval péntektől hétfőig el fogok utazni. Szóval nem tudom még, hogy lesznek a videók, amennyit össze tudok rakni igazából minél gyorsabban. Szóval ezt nem tudom, hogy lesz. Ha valakit érdekel az, hogy mit csinálok, stb. Ilyen dolgok, a másik csatornámban lesz egy vlog a Zsombi Szarkán, valamint Instagramon a zsomac.jöte, amit itt találtok mellettem baloldat, fogok sztorizni, hogy mi is van tulajdonképpen, mit is csinálok, hova is megyek, ezt majd elárulom nektek, hogy mi meg hogyan lesz. Na de! Akkor nézzük csak meg. A pálya az, amit játszani fogunk, ugye ez a játékmód, ez a Power Play. Egyébként a tegnap volt az első nap a Power Play-be, nagyon rosszul ment, 3v3 gemgrep volt, és nem tudtam normális csapatásokkal játszani, hanem randomokkal kellett menni. És nekem is rosszul ment, és a randomok sem segítettek hozzá, úgyhogy arra nem igazán kívánok beszélni, mert szörnyű volt. Este 11:30-kor játszottam, négy úristen, elfelejtettem, csak le akartam nyomni, de legalább lett voltam, és van 40 pontom. Itt egyébként, ha rákattintotok, akkor egy ilyen top listát láthattok, mind globálisan, mind pedig lokálba tulajdonképpen. És annyit érdemes tudni, hogy nem mindegy az, hogy nyerünk, hanem hogy itt van egy ilyen kis i. A jó, mik itt showdownban itt pont ugye csak a rankunk számít, de egyébként meg ha mondjuk 3v3 game játékmódokban nyersz, akkor lehet egy fölényesen esek, akkor több pontot kapsz. Itt ugye nyilván a helyezés számít. És a maxos, tehát ezt az egészet úgy tudod ellakulni, hogyha van egy maxos karaktered, és csak a maxos Star Power-os karakterekkel tudunk játszani. És ami nagyon fontos még, hogy ennél a játékmódnál ne bízzátok a véletlen a dolgokat, tehát nézzétek meg azt, hogy kivel fogtok menni, melyik a pályára a legjobb karakter, és erre tudom ajánlni a starlist.pro-t. Itt most pont nem látszik a honlap neve, de itt láthatjátok, hogy stylist.pro tulajdonképpen ez a neve az oldalnak, és itt mindig láthatóak az aktív eventek, és hogy melyik maphoz tulajdonképpen melyik karaktereket ajánlja, szóval ezt érdemes megnézni mindig, pláne a Powerplay-nél, hogy mi a szituáció, és mert itt vannak a következő mappok, amik érkezni fognak a játékba, és itt minden információt megtaláltok igazából, ezt érdemes hát tulajdonképpen megnézni, pláne ilyenkor. Na, úgyhogy Power playezni fogunk. Én mint Leont választottam, hogy erre pályára jók például Colt, Bull, Dynamite, Bali, Rico, Frank, Mortis, Leon és Bibi is. Talán Bibire fogok átváltani, hogyha nem megy annyira Leonnal, és az Invisi Heal Star Power-t fogom választani. Kíváncsi vagyok, hogy hogy néz ki egy ilyen Ranked showdown. Nagyon óvatosak leszünk, tehát hogy igyekszem nagyon nem kamikázni, például biztos, hogy nem megyek be középre, mert ott van egy pokó, és a pokó az ugye területi sebzésével ki tudna nyírni nagyon könnyen. Nagyon jó, már együnk van, ott a Shelly az elég hát rossz szituációban van, hogy mit is ne mondjak. Jó. Szerintem elmenekült. Nem, még itt van víz, itt volt. És itt ugye az fontos, hogy itt maxos karakterek ellen fogunk menni. Tehát mindig maxos karakterek ellen fogunk menni. Jó, az hagyom elmenni. Szóval mindig Star Power-os enemik fognak jönni, szóval ez is hát hozzátesz magához a kompetitív jellegéhez a dolognak. Mert ugye nem ilyen gyenge szintű karakterek ellen fogunk menni, hanem mindig minden esetben maxos karakterek ellen fogjuk nyomni a meccseket, ami már alapjáraton
alapjáraton más, és már ötödikek vagyunk minimum. Most itt egy bull. Szóval igazából nagyon érdekes ez a dolog. Aha, szia bull. Az ultinkat fel kéne tölteni igazából, mert azzal nagyon szépen el tudunk menekülni bármilyen kellemetlen szituációból, de úgy látszik ez a bull nem akar adni nekünk belőle. Ott van még egy pokó, amit talán így kiszedegethetünk, amennyire tudok. Igazából itt van a bull, ezt is kicsit legyengítjük. Hát nagyon kevés kell már az ultihoz. Ujjjjj, mi van itt? Egy Shelly. Jó, ezt is jó tudni. És mi vagyunk akkor, mi élünk már csak négyen. Gyerünk, van ultink, nagyon jó. Bullacska, gyerünk, szia. Mi a szituáció? Jó. Oké, okay, Shelly ott van. Gyerünk. És ott van. Haha, első hely. Így kell ezt csinálni. Nagyon szép. Na, meg is van az első hely. Az első power play. Azért ez jobban ment, mint a tegnapi játékmódok. A 3v3 gamegrab. És 38 ilyet kapunk. Ami hát elég jó. Token duplázó. Nagyon jó, hogy ugye semmi kupa nincs tétbe. Tehát kupát nem nyerünk. Nem veszünk, csak a power play-be. Számít tulajdonképpen, mint láthatjátok. De tokeneket tudunk szerezni. Hát persze, hogyha van tokenünk. És itt a jelenlegi season-t meg tudjuk nézni. Az előző season-t. És itt vannak a nyeremények. Tehát, hogy mennyi pontot gyűjtünk. Tehát például a showdown most 38-at kapunk, hogyha jók vagyunk akár, akkor majdnem 120-at is gyűjthetünk. De hát ugye láthatjátok, ha mondjuk, tehát tegyük föl, hogy ugye egy nap mondjuk szerzünk 50-et, akkor egy ilyen 500 az minimum össze fogunk gyűjteni, az már egy 12 naponta 550 darab ugye power starpoint. Szóval érdemes itten feljebb menni. Ugye a globál egy játékos az 50 000-et fog kapni minden egyes esetben, ami nagyon durva eredmény, ugye. És egyébként nagyon-nagyon sokáig el lehet menni, tehát hogyha mondjuk szerzünk, tegyük fel 900-at, akkor 2000 starpointot fogunk tudni kapni, ami egyszerűen hihetetlenül durva. Na de, menjünk még egy mérkőzés, hát ugye nem lesz sok mérkőzés ebben a videóban, viszont ugye lesz ez a 3 showdown mérkőzés, valamint éjfélig megvárom, és éjfél után befejezem a videót, tehát éjfél után megpróbáljuk, illetve várjunk, nem is éjfélkor vált, ó ne. Nem éjfélkor van váltás, akkor ezt elnéztem, akkor nem lesz még több game, csak ez a 3. Sziasztok, sziasztok, nem vagyok itt. Sziasztok, úgy itt töltök. Sziasztok, nekem nagyobb range-em van. Nem tudom, mit akartok tőlem. Köszönöm, sziasztok, sziasztok! Köszi a részvételt! Nagyon jó, ott egy Leon. Jó, mentem. Mentem, volt valami Leon. Ott még van egy chest. Jó. Jó. Mindjárt, nem timelek, haver, nem timelünk, ez nem az a game. Hagyj békén. Gyere ide, haver. Gyere ide. Oh no, Recon nem. Ilyet nem játszunk. Ja, hogy itt volt egy Shelly, ó. Hát ez kevésbé alakul jól ez a mérkőzés, mint az előző. Minden esetre még életben vagyunk, szóval... Még nem panaszkodom. Ott egy Shelly, jó. Viszont ott az a Shelly. Szóval még egy ilyen egyelőre egész jók vagyunk. Nem kell elsietni, nem kell elsietni. Itt fontos a helyezés. Itt nagyon fontos a helyezés. Ott van a Crow. Szóval ott van egy Crow. Aha. Ó, ott az rip. Rip szerintem. Bár van ultia. Jó. Jó, nagyon szép. Csak healeljünk fel egy kicsit. Kicsit healeljünk fel. És az Invisi Healer pedig nagyon jók tudunk lenni. És szerintem megvan az első hely. Úgyni! Úgyni, ott is van! Ott is van az első hely. Nagyon szép.
Nagyon szép, és 78-unk van, nézd, megint 38-ot kapunk, hát ugye nyilván. Ó, nagyon jó, 116, nagyon jó. Nagyon jó, aztán még egy meccset nyomunk, ugye az utolsót. Igen, amúgy elnéztem, mert ugyanitt láthatjátok, tehát nem éjfélkor vált nálunk, hanem 8 óra múlva. Azaz, ugye most 7 órakor veszem fel a videót. Plusz 8 óra, úha, nagyon kemény. Matek hajnali 3, hajnali 3. Hát azt nem fogom megvárni, srácok, ha nem probléma. Ha nem probléma, azt nem fogom megvárni, úgyhogy csak 3 darab meccs lesz a mai videóba. Viszont remélhetőleg ugye 3 darab win. 2 darab winünk már megvan. Tehát most már csak egy harmadik kell. Menj csak el. Jó van, 2-t behúztunk. A háromból, itt lehet még egy doboz bal oldalt, esetleg, nem nyert. Valaki már elvitte, még 10 élünk, óvatosnak kell lenni. Nagyon óvatosnak kell lenni, ó, 1000 HP-ja van, azt mondjuk úgy megtámadhatnánk. Szia! Aj, pont a range-en kívül van. Nem tudom, mit akartál, haver, kevesebb HP-d volt, kevesebb power cube-od. Nem baj, megöltük, nagyon jó. Ó, yes. Kis heal, mindjárt van ultink is. What? Ja, elfutott, jó, ó, azt hittem, hogy itt van még valamiért. Ott egy töret, azt úgy nem preferálom annyira. Azt úgy szépen vigyük le. Jesse, no. Köszi, nem baj, az ultimat össze sikerült gyűjteni. És hát elég kicsi a map, és még 8-an élünk. Azért ez sem megszokott, azt kell, hogy mondjam. Na. Kaja van, úgyhogy sietnem kell, srácok. 8-en élünk még, szóval szerintem tuti lesz itt valaki. Ó, van is. Van is, csak majdnem nem vettük észre, illetve nem vettem észre. Jézusom! Ezt most nagyon megmentett az Invisi Heal. Nagyon megmentett most az Invisi Heal. Konkrétan. Oh yes. Gyerünk, én itt sem vagyok. Jobban harcoljátok tire. Harcoljátok le, selikék. Az meghalt. Oh yes! Oh yes! Háromszor első hely! Ranked-be Brawl Stars-ba! Easy! Mondjuk egyébként, tehát minden seasonben, illetve összesen nem tudom pontosan, valószínűleg ugye seasonenként resetelődik, tehát mindenki ugyanonnan indul, szóval mindenki nulláról indul, a profik is, a gyengék is, szóval ez így majd szépen el fog tolódni valószínűleg, minden esetre... Szerintem ez egy sikeres videó volt mindenféleképpen, nézzük meg, hogy hol állunk egyébként így a listán jelenleg. Lokálban, hát ugye sokadikok vagyunk, mert ugye a tenapi napot azt elég szépen elnéztem, 154, azért ez nem olyan rossz, szerintem két nap alatt. Mindenesetre a tenapi nap az béna volt, a mai nap az jobb volt, itt mindig új játékmód, új pálya, mindig cserélődni fognak a dolgok, szóval tök jó, szerintem most tökre változott, és tökre örülök, hogy végre van egy ranked a Brawl Stars-ban. Mondjuk kicsit sajnálom, hogy napi 3-at lehet csak játszani, tehát nem lehet azt, hogy most elmegyek rankedozni livestreamben, szóval ez kicsit szomorú. Mindenesetre köszönöm szépen, srácok, hogy ma is velem tartottatok a tesztet a videómat, egy lájkot, iratkozzatok fel a csatornára, még nem vagytok, és találkozunk a következő videóban. Sziasztok!